Jó napot kívánok, köszöntöm nézőinket, a Sopron Televízió szerdai híradóját látják. Először nézzük fontosabb híreinket röviden. Szúnyoggyérítés, biológiai módszerrel kezdték meg az írtást. Az esőre vártak, fellélegeztek a szőlősgazdák a csapadékosabb időjárásnak köszönhetően. És második Sopron pajzs, a Soproni Gyógyközpontnak ajánlották fel a nevezési díjak egy részét a szervezők. Mintegy 200 hektáros területen gyéríti a szúnyogokat a katasztrófavédelem Sopron környékén ezen a héten. A szakemberek úgynevezett földi biológiai módszert alkalmaznak, amely ugyan hatékony a vérszívó lárvái ellen, de nem veszélyes más élőlényekre. A katasztrófavédelem ezzel az eljárással gátolja meg a szúnyogok túlszaporodását. Az észak-magyarországi régióban a száraz tavaszi időjárásnak köszönhetően és a folyók alacsony vízállása miatt eddig nem volt szükség szúnyoggyérítésre. Mivel május második feléig nem alakultak ki ideiglenes tenyészőhelyek, így csupán azokra a pontokra kellett koncentrálni, ahol a szúnyogok évről évre megjelennek. Az elmúlt hetek csapadékos időjárása azonban megváltoztatta ezt az állapotot. Ennek hatására jelentős számban keletkeztek olyan vízfelületek, amely a tenyésztőhelyek kialakulását elősegíti. Ezek többsége ugye szervezett módon kell, hogy kezelésre kerüljenek, és azt szeretnénk megakadályozni, hogy pár héten belül ugye jelentősebb számú kifejlett szúnyog jelenjen meg a lakókörnyezetekbe. Ha a szúnyogok nagy létszámban jelennek meg egy településen vagy annak környékén, az rengeteg kellemetlenséget okozhat a lakóknak. Hogy ezt megakadályozzák, a katasztrófavédelem a régiónkban is végzi évről évre a vérszívók gyérítését. Ezen a héten Sopron környékén is mintegy 200 hektáros területen gátolják meg ilyen módon a szúnyogok elszaporodását. Földi biológiai módszerrel gyérítik a vérszívókat, illetve a biológiai írtás esetében egy olyan hatóanyagot, egy olyan baktérium által termelt fehérjét juttatnak ki granulátum formájába a település szélén elhelyezkedő vízfelületeknél, amely a szúnyoglárvák bélrendszerébe jutva aktiválódik, így ezáltal a kifejlett példányok már nem jelennek meg. A felhasznált dózisban csak egyébként a szúnyoglárvákat pusztítja el minden más élőlény ártalmatlan. Ez egyébként a granulátum mellett lehet folyékony formátum is. A katasztrófavédelem szakértői emellett hangsúlyozzák, a polgárok is sokat tehetnek annak érdekében, hogy a kertükben ne jelenjenek meg a szúnyogbölcsők. Ezért fordítsanak fokozott figyelmet a kerti vízgyűjtőkre, például fedjék le az esővízgyűjtő hordókat. A vérszívók elleni védekezéssel, illetve a szúnyoggyérítéssel kapcsolatos friss információkat találhatnak a felhasználók a katasztrófavédelem weboldalán elérhető szúnyoggyérítés menüpontjára kattintva. Papírmentessé válik a hivatalos iratok postai adminisztrációja a feladók számára. 2020. június 30-áig lehet a tértivevény nyomtatványt a feladáskor felhasználni, július 1-től csak elektronikus címadattal adhatók fel a hivatalos iratok. A címadatok elektronikus rögzítéséhez a Magyar Posta ingyenesen használható elektronikus feladójegyzék készítő alkalmazást fejlesztett. Az e-posta könyv a posta.hu-n mindenki számára elérhető. Az alkalmazás lehetőséget ad a feladóknak arra is, hogy az elektronikus kézbesítési igazolás az e-posta könyv fiókjukba érkezzen vissza. Amennyiben valamiért a feladó számára mégis feltétlenül szükséges hiteles papíralapú másolat az elektronikus kézbesítési igazolásról, az csak darabonként 45 forintos díj ellenében kérhető. Az úrnapja alkalmából munkaszüneti nap lesz Ausztriában június 11-én. Csütörtökön vélhetően ezért többen jönnek majd a határ túloldaláról. A néhány napja feloldott utazási korlátozást követően ez az első alkalom, amikor szabadon léphetik át a határt egy munkaszüneti napon osztrák szomszédaink. Sopronban nagyobb gépkocsi forgalomra lehet számítani, és a parkolóhelyek is zsúfoltak lesznek várhatóan. A hivatalokban is több ügyfélre kell készülni, mivel az Ausztriában dolgozók ilyenkor tudják intézni hivatalos ügyeiket.
Jókor érkezett az eső a szőlőtermelők számára is. Az elmúlt év ősze óta tartó szárazság komoly problémát okozott a soproni borvidéken is. A csapadékosabb idő most reményt adhat arra, hogyha mennyiség szempontjából nem is, de kiváló minőségű gyümölcsöt szüretelhessenek. Hatalmas szükség volt az elmúlt időszakban lehullott csapadékra. A dűlőkben is az utolsó pillanatban érkezett az égi áldás, így komolyabb kár nem érte az ültetvényeket. Azonban a hosszú, aszályos időszak alatt a földben elraktározott vízkészlet megcsappant. Sajnos minden idők legkevesebb csapadéka esett ősztől kezdődően, tehát a téli eső, illetve hóforgalmával történő csapadékpótlás sem történt meg, és hát nagyon nagy csalódottságunkra ez a tavaszi időszakban sem érkezett meg. Érdekesség, hogy viszont a május hónapunk az egy viszonylag hűvös hónap volt. A 100 éves átlagot nézzük, akkor 1,5 Celsius fokkal hűvösebb volt, mint a korábbi adatok mutatták, és csapadék szempontjából is a májusi 100 éves átlag 70 mm helyett 30 és 40 mm, de inkább 30 mm esett a borvidék különböző pontjain, és hát az utolsó héten egy 20-22 mm esett, most ehhez hozzájött a heti mennyiség is, tehát ez még mindig édes kevés, nagyságrendileg csak ez évre vonatkozóan egy olyan 120 mm-nyi eső hiányzik a talajból. A növényvédelem szempontjából is fontos időszak következik a szőlős gazdák életében. A virágzó növény ilyenkor a legérzékenyebb. Feltűnhet a borvidéken a peronoszpóra és a lisztharmat betegség is. Mindenféle tekintetben résen kell lennünk, mind a két gomba betegség az komoly veszélyforrást jelent. Most különösen érzékeny a növény, és következő héten kezdjük meg legalábbis a saját pincéknél a harmadik növényvédelmi fordulót, ami azt lehet mondani, hogy egy teljesen átlagos permetezési szám ehhez az időszakhoz viszonyítva. A jelenlegi számítások szerint az aszály miatt a tavalyihoz képest kisebb mennyiségű termés várható a soproni borvidéken. Ha az időjárás kedvez a szőlőnek, a leszüretelhető fürtök kiváló minőségű bort biztosítanak a gazdáknak. Az év illusztrátora díjat Paulovkin Boglárka, a Soproni Egyetem Alkalmazott Művészeti Intézetének művésztanára kapta. Majoros Nóra az Orszarvú és a Madarak című könyvének illusztrálásáért, mely a Pozsonyi Pagony kiadónál jelent meg. Paulovkin Boglárka ezt az elismerést mind a független szakmai zsűri, mind pedig a diák zsűri értékelése alapján vehette át. Az év gyerekkönyve 2020 díjak elbírálása során a zsűri tagjai a tavaly évben megjelent kötetek közül választották ki a legkiemelkedőbbeket. Az év gyerekkönyve díj kiosztása azt a célt szolgálja, hogy az irodalmi élet és az olvasók figyelmét ráirányítsák a színvonalas gyerekirodalmi alkotásokra, valamint támogassák azokat a szerzőket, kiadókat és illusztrátorokat, akik a területen kiemelkedő munkát végeznek. Nóra szövege egy nagyon lírai, és konkrétan Afrikához és az ott élő állatokhoz kötődő szöveg volt, úgyhogy ő, amikor elvitte a kiadóba a megírt meséjét, akkor direkt azt kérte, hogy ha lehetséges, akkor hadd illusztráljam én, mert nagyon szerette a régebben megjelent munkáimban azt az intenzív színvilágot, amit szeretett, szívesen alkalmazok, amikor illusztrálok. Úgyhogy ő eleve velem képzelte ezt a könyvet, és mivel a kiadó, a Pagony kiadó, említjük meg őket is, szintén nagyon régi munkakapcsolatban áll velem, így ők is örömmel vették, hogy lesz egy újabb munkánk. A szerkesztők ilyenkor behozták a történetet a már kitalált formátumba, kitaláljuk, hogy melyek azok a dramaturgiai pontok vagy látványok, amelyeket akár én látok magam előtt is szeretném megrajzolni, akár a szöveg megértése, követése, vagy a fordulat érzékelése kapcsán fontos, hogy megjelenjenek illusztrációként, és ezután kezdődik el maga a képalkotó munka. A tavalyi nagy sikert követően idén is megrendezik a Sopron Pajzs terep és akadályfutó versenyt. Ugyan a verseny időpontja augusztus 15-ére tolódott a járványhelyzet miatt, de ezt kihasználva még több programmal készülnek a szervezők. Tavaly még csak akadálypályán küzdhettek az elemekkel a nevezők, de idén már a terepfutók is kipróbálhatják magukat a második Sopron pajzson. Neumayer Gábor szervező elárulta, izgalmas pályákkal és programokkal készülnek. Szeretnénk kialakítani egy játszósarkot is,
akkor a kicsiknek szeretnénk különböző játékokat szervezni. Nagy valószínűséggel a Nektek Ugatunk állatvédő egyesület is kint lesz. Elég sok program lesz. Egy jó kis pálya lesz. Szerintem a soproni terefutók nagy része úgy érzem, hogy nem járt még azon a pályán. Tehát biztos, hogy egy részén járt már, de ezt a pályát nem hiszem, hogy még befutott. Izgalmas lesz. A vírushelyzetre való tekintettel a gyermekfutamot lemondták a szervezők. A nemes célok azonban továbbra is megmaradnak. A tanulmányi erdőgazdasággal közösen folytatódik a facsemete ültetési program, valamint a kialakult helyzet miatt idén a Soproni Gyógyközpontot támogatja a Sopron Pajzs. A június 14-ig regisztrálók nevezési díjának 50%-át ajánlották fel. Tavaly a TAEG-gel együttműködtünk, sikerült 300 fát ültetni. Hát nagyon jó buli volt, mindenki nagyon élvezte, kellemesen elfáradtunk. Ezt idén is meg szeretnénk tartani. Szeretnénk ugyanúgy nyilván velük együttműködve, ha a lehetőség nyílik rá, több fát ültetni, egy kicsit közösséget építeni. Elég jó közösség alakul, amúgy Sopronba formálódik. Jó is volt, meg jó irányba formálódik az egész. A Soproni Gyógyközpontot pedig azért támogatjuk, mert úgy gondoltuk, hogy most minden támogatás el kell nekik, tehát hogy jól jön nekik, és gondolkoztunk rajta, hogy mivel tudnánk támogatni őket, és arra jutottunk, hogy aki június 15-éig nevez, annak az 50%-a a gyógyközpont alapítványnak megy. Igen, és egy nagy mosoly a fotósnak. 12 kilométeres pálya 21 akadállyal, és egy szintén 12 kilométeres terepútvonal vár az indulókra. Egyéniben és csapatban is lehet indulni. Regisztrálni az eseményre a www.nevezések.hu weboldalon lehet. Most pedig mutatjuk, milyen időjárás várható, majd a Hölgy Válasz című műsorunkkal és az Egy nap a világ című magazinnal várjuk Önöket. Kedves nézőink, Önök a Sopron Televízió szerdai híradóját látták. További híreinket megtalálják a sopronmedia.hu oldalon. Én valamennyi munkatársam nevében köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra! Az időjárás jelentés támogatója a Patent Távfelügyelet Kft. Csütörtökön már száraz időre készülhetünk, a szél alapvetően mérsékelt marad, 22-27 fok között alakul a hőmérséklet. Pénteken is napos idő lesz, egy-egy zápor lokálisan azért előfordulhat. A maximum hőmérséklet 21 és 28 fok között alakul. A hétvégén marad a napos, gomoly felhős idő, egy-egy záporral, zivatarral.